Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Gájer Bálint vagyok, ez a Backstage Portré újabb adása. Ma este is egy vendégem van, egy énekesről van szó, úgyhogy lesz egy kis beszélgetés ma este, és lesz egy kis produkció is. A mai adás vendége Siposef Tamás. Hello! Szia, hogy vagy kedves mindig? Tamás! Szeretem ezt a lendületet azért, hogyha mi találkozunk, akkor általában hasonlóképpen indítunk. Harsánykodással. Az ölelkezéssel szoktunk egy picit visszamenni, bár te nem de olyan... Nem, én nem vagyok ez a nagy, tudod, a zenészek így fognak kezet, nem az. Én maradi csávó vagyok, mert én ezt szeretem. Klasszikba. Tehát amikor bejött ez a szintén zenész effektus, hogy így fogunk kezet, meg a dupla puszi. Ja, igen, most igazából én nem annyira csipáztam ezt a dolgot, de hát, hogyha ez az igény, akkor természetesen nem fogom magamat vissza. Jó, de te ilyen vagy, hogy alkalmazkodsz mindig az igényhez, bármiről legyen szó, vagy nem próbálsz? Nem feltétlenül. Bizonyos kérdésekben igen. Egyébként meg baromira nem vagyok rugalmas. Attól tartok. Beszélünk majd, jó. Hogy vagy amúgy? Mivel telnek a napjaid? Most, hogy nincs annyira színpad? Tehát a malmozás az effektív jól megy. Persze nyilván nem arról van itt szó, hogy csak a zene van az életemben, ahhoz már nyilván idős vagyok egy kicsit, hogy ennyire nagy lángolással gondolkodjam ezen az iparágon. Úgyhogy, hát hogy mondjam neked, ilyen háttéripari tevékenységek azért vannak, hogy finoman fogalmazzak. Így. Kaptam tőled képeket, és nagyon kíváncsi lettem volna, hogy milyen volt a kis Sipos Tomi, hogy nézett ki gyerekkorában, arról nem küldtél egy kép. Érdekes volt, nem tudom, figyelj, lehet, hogy azért, mert én nem szeretem így nagyon pakolni magamat, és ezért, talán ezért maradt ki, hogy fel sem erült bennem, hogy hát akkor évről évre mutassuk be, hogy hogyan lett picit. Hát gondoltam, mert attól lett volna különleges, ezek szerint másnak sem nagyon küldtél. Nem vagyok ennyi nyomulós típus, de hát mindig tényleg. Nekem kellett volna nyomulni. De mindegy, akkor viszont az első kép, a házasságotok kis feleségeddel, ezt majd is mindjárt berakjuk. Egy ízletes csókkal. Igen, egy nagy csókkal indult a közös életetek egyik legszebb napja. Mióta vagytok házasok? 94 óta. Mindenki számolja ki? 94 óta. 6-7. Akkor volt a 25 éves valami nagy ünneplés? Valami jubileum? Nem, én nem vagyok ilyen nagy ünneplős. Hát mi nem annyira, de a hölgyek azok szeretik de azért, hogyha... A születésnapomat se például. Tehát, hogy jó, nem baj. Igen, ezt nem nagyon szokták évként elfogadni a hölgyek, hogy hát figyelj, én sem szoktam annyira a szülinapomat, most, hogy tédet elfejtettem, akkor te se izguljál annyira. Érte, szerintem jól is teszi a férfi rugalmas ember egyébként, hogy nem kapatja el mondjuk se csaját, se a hitvesét, ugye hihetetlen nagy megmozdulásokkal és ajándékozzennel, mert aztán el lesz várva. Ja. A következő lépés, bár itt azért szerintem szintén talán egy pár évet ugrottunk, az pedig a kisfiad, aki már nem kisfiú, hanem már nagyfiú. Igen, Danika, hogy ott megjött erősen. Megérkezett. Ti hol laktatok egyébként, vagy hol születtél? Belvárosban laktunk, közel a Corvin áruházhoz, és tehát gyakorlatilag az a párhuzamosan, hogy a gyerek bekerült a képbe, a karrierem is megindult, úgymond. Meghozta a szerencsétet mondhatni. Igen, és akkor nagy hirtelenséget, tehát igazából mi nagyon nem szerettük volna ott a Blaha környékén tologatni a babakocsit, hanem úgy belegondoltunk, hogy hát akkor a zöldövezet felé tendálnánk, és így is lett. És akkor ez tényleg párhuzamba volt a... Éltek, igen. Ez egy szerencsés, nagyon szerencsés vétel volt egyébként akkor, bár egy kisebb házra törekedtünk, de ezt az orrunk előtt eladták, hála a jó Istennek. És akkor így jött be a képbe egy nagyobb épület, viszonylag nagyobb épület, amiben az a jó, hogy abból nem kellett, mit tudom én, 2-3 év múlva elköltözni, mert a mai napig minden igényt kielégít. De te egyébként vidéki srác vagy, itt eleve Pesten születtél? Na, abszolút Pest, persze. Feleséged is? Persze. Feleségem is, így van. Akkor itt ismerkedtetek meg valahol az éjszakában? Valami? Ó, nem. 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 86-ban volt egy zenei vetélkedő, amire az Exotic együttessel beneveztünk. Aztán meg is nyertük, és a döntő előtti 10 napot azt egy úgynevezett rocktáborban, Salgóbányán töltöttük, és szervezők voltak annyira
lelkesek és kreatívak, hogy egy jazzballett táborral együtt szerveződött meg. Tehát ott hegyen-völgyön folyt a mindenféle, tehát többnyire lányok, ugye, a zenészeknek többnyire fiúk, és így ez szerencsés volt. Ez kimaradt az én életemből. Igen. Sajnálom. Lesznek majd még kis képek a kis fiadról, ez nagyjából ugyanaz az időszak. Igen. És akkor, bár mondtad, hogy nem nagyon szereted így kiteregetni a magán ügyedet, azért volt egy ilyen anyák lapja nevű lap, ahol úgy voltatok vendégségben. Inkább azt mondanám, hogy ha hívnak, akkor nagyon szívesen, de így, tehát a telefon az én kezemben azért biztosan nem kerül, hogy így furmánkodjak, hogy így nagyon-nagyon ott akarjak lenni, erről nincsen szó. Ja, hát azt gondoltam. Úgyhogy de azért bele vendégségbe elmentek hozzád, ja, és ez már valószínűleg a Nincs Baj Baby, ez már akkor ugye a Siposef Tamás, és előtte volt az Exotic, ugye meséltél róla. Az mikor robbant be? Milyen évben vagy? Melyik az Exotic? Dala? Igen, az a Trabant dala volt? Vagy, hát vagy csak... figyelj, végülis 86-tól ugye mi megnyertük ezt a 600 zenekar vett részt, ezen is mi megnyertük, tehát az ez arány az elég. Ez volt? Ez Aorta nevezett, Amatőrök Országos Rock Találkozója. És akkor ott valami rádiófelvételt nyertünk, és aztán a Hungarotonhoz kerültünk, ahol másfél évig úgy várakozó állásponton, hogy így félre lettünk állítva a hátsó sínre, és akkor egyszer játszottunk a Bikini előtt, ahol a Loizinak nagyon, német Loizinak nagyon tetszett a zenekar, és felajánlott, hogy szívesen segít, de akkor a Hungarotonon belül az egyik istállóból menjünk át a másikba, és akkor ott ő meg tudja adni ezt a kezdőlöketet, és akkor így lett, hogy ha egy kislemez elkészül, és eléri az 5000 darab eladott példányszámot, akkor lehet nagy lemezünk, és így is lett. És akkor a második volt a Trabant című, ami a totális áttörést meghozta, akkor volt egy pár igen jó évünk, aztán utána pedig, hát mint az egy jó zenekarban szokás, ugye egymásnak feszültek az erőviszonyok, és akkor felfüggesztődött a tevékenység, és akkor 93-tól én úgy döntöttem, hogy szólóban próbálom ki, megkerestem a Pierrot, hogy mi lenne, hogyha koprodukcióra lépnénk, így is lett, és akkor itt megint ez a második nagy lemez volt az, ami egy jó nagyot gurult, mert az 8 héten keresztül első volt a Mahasz eladási listán, dupla platina, és a többen Nincs Baj Baby nevezetű dalról van szó. És hát így a mai napig így kedvelik az emberek, hogyha néha-néha eléneklem ilyenek. Mi is találkoztunk párszor nyáron egy hajón, vagy éppen valami teherautó tetején, azért, hogyha ezt nem énekelted volna el, akkor azért biztos, hogy sokan megsértődtek volna. Bár a buli van, az a hivatalos címe, Buli van a parton? Nem, azon Nincs Baj Baby, az egy másik dal, a Buli van, meg az Az meg egy, úgy értem, hogy az egy másik, igen, úgy értem. Igen, hogy az a kettő azért az mindenképpen a nevedhez hozzá fűződött. Jó, mindjárt nézzünk gyorsan meg egy-két képet. Itt volt az anyák lapja, és mert megmutatjuk a fiadat, mert ő már nagyon felnőtt, itt már nagyon felnőtt, és DJ Virus. DJ, igen. Hát a DJ-t, mint elnevezést, nem szokta ezt a jelölést használni. Virus. És Elenti egy duó volt, tehát gyakorlatilag ő 14 évesen kitalálta, hogy vegyek már neki egy DJ pultot. Hát nem volt túl jó tanuló egyébként. Nem azért, mert buta, hanem valószínűleg örökölte a hozzáállást tőlem. Igen. Tehát én is ültem az órán, és néztem a szememmel, és a tanár mondjuk azt hitte, hogy őt nézem, csak én keresztül néztem rajta, és az információ is az egyik fülembe, a másikon ki, hiszen belül zakatolt a zenebona az agyamba. Így az odafigyelés és tanulás igazából baromira nem érdekelt, és ugyanezt örökítettem Danira, úgyhogy azzal a kitétel megkapta a DJ pultot, hogyha rosszul tanul, akkor elveszem. Nem tudom, hányszor vettem el két napot, mindig visszaadtam. Azt hittem, hogy lehetett motiválni. De hát hihetetlen, mert 16 éves korában már kitalált egy ilyen önálló rendezvénysorozatot, hogy Fuck the System, és ilyen eszelős mennyiségű fiatalt mozgatott meg. És a mai napig, hála Istennek, építkező jelleggel neki ez így nagyon gurul. És akkor ő az egyszem fiatok, múltkor találkoztam vele. Otthon akkor éppen főzött, mert én voltam nálatok vendégségben, és akkor főzett jó kis paradicsomlevest, úgyhogy úgy
ezzel engedett engem haza. De és akkor, ha már beszéltünk az Exoticról, akkor azért meg is mutatom egy képet. A kislemez borítója egyébként, amikor még ugye heten voltunk, de aztán öten maradtunk, tehát a nagy lemezre már öten maradtunk. És akkor itt voltam egy picit elbizonytalanodva, hogy végül is melyik vagy te, de aztán végül megtaláltak. Most ez a srác itt, ő volt a Manhattan-ben? Igen, 91-ben. Jól ismertem fel, és akkor végül azt mondja, hogy akkor ez vagy te. Igen. Igen. Az Exotic zenekarról menjünk tovább, még van egy-két kép, küldtél nekem, hát ez egy ilyen kis fekete-fehér kép. A zenekarról itt vagytok már, itt már öten vagytok, ugye? Mert így van, ez már a második lemezhez kötődik, annak a borítója volt egyébként. És itt is van egy-két kép. Ott kérdeztem, hogy volt-e valami apropója ennek, azt mondtad, hogy csak szeretted volna megmutatni, hogy ez egy jó pár címlapra kikerültetek. Volt egy csomóféle zenével foglalkozó magazin azokban az években, és mint hogy egészen népszerűek voltunk, így egy pár címlapon azért. És akkor itt látom, ez az nem tudom, mikori lehet ez. Ez szól is, ez 94-es. 94, itt a Jósi baráta, hogy látom már ki van írva, ő már itt nagyon aktív volt. És itt viszont már akkor Sipos F. Tamás néven szerepelt, itt volt a váltás. Engem érdekelt az, hogy honnan, nem tudom miért, hogy a Sipos F. Tamás, hogy a szonna jött, hogy van valami harmadik név, ahonnan jött a választás, vagy ez igazából valami van harmadik vicces nevem, ami a Lajos, úgyhogy közel nincsen az F-hez, viszont még az első rádiófelvételünk megtörtént, akkor utána engem behívtak katonának, és egyszer csak szólt az ügyeletes tiszt, hogy telefonon hívnak a jogvédőből. És akkor Marika hívott a jogvédőből, és azt mondja, hogy Sipos úr, jó lenne, hogyha kitalálná egy betűt a neve közé, mert van már Sipos Tamásunk, hogy ne keveredjenek a jogdíjak össze. Jó, és akkor igazából nem volt ötletem, hasraütés alapon azt mondja, akkor legyen Sipos E. Tamás, az Exotichoz esetleg kötődik. És akkor aztán a lemezborítón láttam magam nyomtatásban, hogy Sipos F. Tamássá avanzsálódtam. Tehát gyakorlatilag, hogyha Ferit keresik, akkor az nem én vagyok. Ez az egyik egybeeső, és a másik pedig az szintén tökéletlen, hogy az első szólólemezemnek a borítóján a buli van. Valahogy úgy szerkesztődött a nevem felirata, ez már egy másik, hogy így lágyék tájékra került az F betű. Na ennek sincsen egyébként mögöttes tartalma, nyilván csak a véletlen, mint olyan. És akkor ugye kérdeztem, hogy mi ez a valami Hello magazin, nem bab, hanem baby. Ugye itt mondtad, itt is itt adáson kívül meséltél, hogy azért vannak ilyen félrejtések ezek szerint az életedbe, szóval ott is elnyomtatták. Vagy... Elnyomtatták a lemezborítót, más színű lett a kezemmel, mutattam a Babyből az Y-t, más színű volt, azért inkább babnak olvasták, mint babynek a népek. De hát nem, majd legalább lehetett róla beszélni. Itt a következő kép, sorozat, ez már gyakorlatilag a nyaralás sok, nem tudom hányszor szoktatok menni. Hát, általában, amikor még lehetett nyilván. Igen, Dél-Kelet-Ázsia a destináció általában, de most már nem sokáig, mert egyszerűen kilőttük, már mindenhol voltunk szinte. És motorozni szeretek, tehát nekem a snorkelezés, motorozás, horgászás, ezek azok a dolgok, és a jó kaja. És a biciklizés, hát annyi ilyen biciklizést látok. Hát azért ilyen meleg helyeken úgymond meg ilyen támokat, nem bringázom, de ez a motorozás, hát... meg kellett, hogy emészsz az én párom az elején, hogy ő hátul ül, és akkor csomaggal megyünk, és kész, és majd ott alszunk, ahol éppen találunk szállást. Tehát egészen elképesztő helyeken is voltunk, de például, amikor legutóbb voltunk Sri Lankán, 1700 kilométert mentünk kis robogóval jobbra-balra, és a többi. Tehát úgy nagyjából itt terv van, de ahogy spontán gördül a történet, és egyébként én biciklizni is így szeretek, az inkább haverokkal. Vagy egyedül, sok képet látom, amikor egyedül. Igen. Hát egyedül is. Tehát itthon, amikor ugye leginkább felkészítem magamat arra, hogy mondjuk az Alpokat is bírjam vádli zatilag, akkor nyomom, de egyébként az a kedvenc, amikor autóba berak bicikli, és akkor Csehország, vagy Olasz, vagy Ausztria, vagy akárhol egy bizonyos régió bejárása megtörténik, ez a kedvenc hobbi. Ugye nálunk is mindig van utazgatás, a párom nagyon szeretné, hogyha tényleg úgy csinálunk mi is, hogy nyakunkba vesszük a világot, és akkor ketten megyünk, ha nem is bicikli, meg motor, tehát nem ennyire extrém, de hogy ketten menjünk el valahova. Én viszont annyira ilyen csapat társasági ember vagyok, tehát inkább
legyen az, hogy, hogy valaki leszervezi, és akkor megyünk, ahova mondják. Ugye, te meg ugye pont nem ez a típus vagy. Nehezen alkalmazkodom, tehát ha úgy tetszik, egy picit antiszociális vagyok, de egy biztos, hogy én nem igazán szeretem, hogyha nekem más mondja meg, hogy jobbra menjél, vagy balra. Én nekem nagyon kényelmes volt, hogy beültünk a mikrobuszba, és mindig oda mentünk. Ahol. Persze volt nekem is véleményem, biztos, hogy már megint miért nézzünk meg Ázsia, ugye mi is általában oda szoktunk menni, Tájföld volt Bali, és legutóbb mi is Sri Lankán voltunk, de ott rengeteget buszoztunk, és mindig valami múzeumot vagy templomot néztünk meg, ami persze nagyon jó, meg nézzük, csak mindegyik azért nagyon hasonló, tehát azért hát igen. Szívesebben mennék, majd egyszer beülök mögéd a motorra, vagy majd elmegyünk veletek egy négyesbe. Én eleve nem szeretek motorozni, de azért többször kerültünk olyan helyzetben, mondjuk Tájföldön, hogy a Brigi mögöttem ült, és ott ráadásul ugye Ázsiának ezen a részén, vagy lehet, hogy Ázsiában mindenhol pont fordítva van a közlekedés, és azért úgy el tud bizonytalanodni az ember, hogyha nincs nem megy előtte valaki, hogy hát akkor most a körforgalmat figyelni. Honnan, és akkor ja. Már eleve átmenni az utcán, már ez is egy nehézkes dolog. Volt valami nagyon extrém dolog az ilyen nyaralások során nálatok? Hát vagy valami nagyon emlékezetes? Iszonyatos extrém. Egyszer majdnem belefulladtam a tengerbe, mikor beúsztam, így, akkor még kontaktlencsével próbálkoztam, és vettem egy ilyen cigonypuskát. Nem azzal a feltételezett szándékkal, hogy most mindent lenyilazok, ami élésmozog. Gondoltam. Nem. Csak hogy kipróbálni. És akkor volt egy ilyen kis hegyecske ott a tenger közepén, és időközben beindult a hullámverés. És engem elkezdett oda csapkodni a sziklához, lerepült először is a búvár szemüveg rólam. Utána kiesett a kontaktlencsém, de előtte még meglőttem volna egy halat, amit nem találtam el, viszont leszakadt a nyíl, és közben konstatáltam, hogy a szikla tele van tengeri sünnel, ami azért eléggé kellemetlen, és a tenger, ahogy egyre hevesebb lett, így vagdosott engem oda, és majd a feleségem a messzi távol van, így visszaintegetett. Ja. Hát, hát, majdnem ott maradtam egyébként. Hasonló, extrém dologra gondoltam. Na most a nyaralás után egy nagyon picit kizökkenünk a beszélgetésből, és egy dalt énekelni fogsz nekem, és nem a Nincs baj, baby lesz, és nem is a Buli van a parton című dal, hanem egy lírai dal. Engem egy picit meglepő ezzel, megmondom. Igen, mert hogy valahogy ezeket a dalokat ismerem én is jobban, az ilyen nagyon kicsit bohémabb vagy vidámabbat, és akkor végül jön egy ilyen nagyon szerelmes dal. Hát igen, mert hogy a frontból megállapítva, ugye a nagy közönség meg általánosságban a kiemelt slágereket ismerik egy-egy előadótól, ez mind nagyon szép és nagyon jó, csak az ember lehet, hogy éppen mondjuk líraibb vagy nagyobb ívű dalokba teszi bele az igazi belsőt, az igazi tartalmat és az igazi lelkét, úgyhogy ebben a dalban a kell a szerelem típusú, egyfajta megvilágításból megyek neki ennek a kérdésnek. Te hölgyeim és uraim, akkor most meglátjuk Sipos F. Tamás lelkét, énekelni fog nekünk egy szép szerelmes dalt, kell a szerelem, a zongoránál Revicki Balázs ül. Ez belül a lelkem miért kényszerül újabb szárnyalásra. Mondd, hol a kezdet és a vég, miért van az, hogy nem elég egy egész élet egymásra. Miért? Miért van úgy, hogy űz a vágy? Miért remegsz, ha újra látsz? Miért nem gondolok másra? Miért vagy nekem a tűz a jég? Miért lesz egy a fölcs az ég? Szívem, mondd el, miért? Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Mi jöhet, mi vár ma rám, egy könnyel hintett rózsa ágy. Csak bízzunk egymásban,
Testünk és lelkünk egybefort, érintésed elsodort. Szemed csillag fényből volt, szerelmünk megváltást ígér, sosem lesz úr többi a tél. Minden percünk egy új nap, ha végtelen a szenvedély, úgy nem maradhat más esély. Szívem, mondd el, mondd el, miért? Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Mert kell a szerelem, kell, hogy valakire várj. Talán a szerelem még úgy is jó, ha fáj. Nagyon szépen köszönjük Sipos F. Tamásnak a produkciót, reméljük, hogy mindenki élvezte otthon a kanapéból, és kicsit lassúzott akár a párjával, reméljük, hogy lettek ilyen szerelmes pillanatok is. Nagyon szépen köszönöm. Igazán jól esett nekünk is, és mondjuk én, amikor megjelent ez a dal egy pár évvel ezelőtt, két évvel ezelőtt lehetett nagyjából? 2016-os. Akkor igen, de én szerintem láttam ezt a videóklippet, ez valahol itt Pesten forgott. Igen. Be fogjuk majd linkelni egyébként az eredeti dalt, hogy a teljes hangszerelést hallja majd mindenki. Vannak egyébként most tervben, vagy ilyen fiókban lapuló dalok, amikkel már alig várod, hogy előrukkolhass majd, ha újra lehet színpadra állni? Volna egy-kettő, de igazából én akkor szeretek dalokat kiadni, hogyha van benne racionalitás. Tehát ugye azt látom, hogy rajtam vagy rajtunk kívülálló okok miatt nem tud eljutni a közönséghez, akkor inkább visszafogom magam, tehát ez egy ilyen defenzív álláspont. Ugyanis azért ez a műfaj, ez abból él, hogy eljut először is, aztán a második, hogy esetleg meg is szeretik és visszajeleznek, és az újabb töltetet és energiát ad, tehát ilyen kölcsönhatásban van ez a történet. Viszont hogyha azt konstatálom, hogy a lehetőségek nem éppen adottak, akkor én inkább hagyom a fiókba még egy kicsit komposztálódni, tehát megvárjuk azért a csillagzatot, hogy jobban összeálljon, mert én úgy gondolom, hogy az ember, hogyha már beleteszi a szívét, lelkét, akkor szeretné azt, hogy eljusson a dolog odáig, hogy le is reagálódjon a közönség által. Tehát akkor az a lényeg, hogy már csak arra vársz, hogy megfelelő pillanat legyen, és gyakorlatilag készen vannak inkább a dolog. Inkább várok. Így van. Hát ez egyébként ezt nagyon jól teszed, mert most mi is picit belassultunk a lemezkészítésre, tavaly évben szerettük volna megjeleníteni a lemezt, aztán hát nagyon úgy nézett ki, hogy nem sok értelme lesz. Most meglátjuk, hogy majd mikor érdemes, vagy meddig érdemes várni. Van-e valami, ami most neked így a vírus hatására, hogy kipattant az agyadból, volt időt gondolkozni, és azt mondtad, hogy na, ez végre most eljött az idő, és akkor ezt most meg tudom csinálni, mert eddig nem nagyon volt idő. Mert ilyet csomószor hallani, hogy na most végre, akkor ezt maga azt meg tudta az ember csinálni. Igen. Hát nyilván egy csomó olyan dolgot, ami halasztva van azokban a periódusokban, amikor mondjuk intenzívebb a pálya. Tehát jobban működ az ember, itt tolja maga előtt a bizonyos témaköröket. Hát most aztán van idő bármit megcsinálni. Ez nem feltétlen baj, főleg nálam, mert én mondjuk szeretek tevékenykedni, tehát ilyen megmester jelleggel. Én nekiállok
dolgoknak. Biztos, hogy neki megyek olyasminek, amiről úgy gondolom előzetesen, hogy meg tudom csinálni, és abban is belegondolkodom, hogy ha én csinálom meg, akkor sokkal jobban fogom szeretni. Mint például egy komplett fürdőszoba leburkolása, és minden este, amikor fürdök, jól sikerült egyébként, minden egyébként a Facebookon kiposztolva az eddigi legnagyobb like mennyiséget hozta. Nyilván nem azért álltam neki a csempézést, hogy majd lájkolják az emberek, nyilván. De szerintem ez annyira tetszett az embereknek, hogy igazából nem tudják azt elképzelni, hogy mondjuk egy közismert ember most tényleg komolyan nekiáll ilyesminek. Simán nekiállok, és mondom, minden este zuhanyzáskor nagyon-nagyon dupla elégedettséggel nézek körbe, hogy ez azért lett ilyen, és azért áll annyira közel a szívemet, mert én csináltam eske. Lehet, hogy az volt bennük, hogy na végre, hát ezt mondtuk, hogy a zenészek menjenek el dolgozni. Ja! Valami hát ez egy érdekes aspektus, igen. Igen, mert hát sajnos egyébként nem látunk bele az emberek fejébe, nem biztos, hogy annyira baj, de azért nagyon furcsa dolgokat bírnak gondolni egyébként de sokszor. De ettől függetlenül, amikor mondjuk én azt írom le, hogy egy poszt kapcsán képpel fűszerezve, hogy megyek dolgozni, akkor mindig idézőjelbe teszem a dolgozást, mert munka igen, oké, de ettől független azért valóban vagyunk annyira szerencsések, hogy gyakorlatilag a hobbink nőtte ki magát egy olyan stádiumban, hogy fő foglalkozásra válhatott, és ez egy tényleg nagy szerencse. Na de hát rengeteg szakmában van ilyen, tehát vagy rengeteg dolgot lehetne úgy csinálni bárkinek, hogy igen, szeresse igen. Is, hogy ne az ugye, hogy már csak a hétvégét kiélvezi, aztán a hétfő már megint volt egy ilyen dalom, az Egyszerű az élet című dal, kérdezték, hogy miért ez a címe, hát mondom, mert maga az egyszerű vég, az élet maga egyszerű, tehát maga a rendszere az, hogy hét naponként ismétlődnek a hetek, szépen mennek a napok egymás után, és ez nem nagyon változik, mindenkinek ezzel kell gazdálkodni ezzel az időben, hogy valami hasznos dolgot tudjon csinálni. Úgyhogy nincs olyan nagyon nagy megfejtés benne, csak igen, kicsit gondolkodni kell és csinálni. Bár hála Istennek azt látom, hogy akikkel beszélgetek így a műsoromban is, hogy nincsenek úgy elkeseredve, vagy csak palástoljuk, nem tudom. Ugye én is most ebbe vágtam bele. Megpróbálok nem gondolni arra, hogy mikor lesz már az, hogy végre ugyanazt csinálhassuk, amit eddig csináltunk. És egy picit az is ugye a félelem, hogy mondjuk kikerülünk-e a rendszerből, vagy mi fog változni egyébként, hogy lesz-e igény aztán megint arra, ami előtte volt, és most, hogy egy kicsit hát ilyen bizonytalan. Sok összetevős, mint mindig is az volt. Úgyhogy igen, hát bármikor negatív irányba is fordulhat a mi szempontunkból, de akár pozitív irányba is. Hol lesz a következő út? Mert igazából belföldön tudsz biciklizni, mentek-e, terveztek-e valamit? Van-e valami olyan ünnepelni való mostanában majd, ahol így felkerekedtek, és akkor így ismerd meg hazádat, elmentek kirándulni, mert végülis, tehát lehet, hogy hotelben nem lehet menni, de tehát nem is biztos, hogy ilyen hotelos vagy. Tehát mondjuk elindulsz mondjuk belföldön valóva, akkor azért az konkrét céllal lefoglalod, vagy ott is így mentek, aztán majd lesz valami. Hát belföldön, figyelj, de belföldön én egyébként előszeretettel szoktam azt csinálni, hogy amikor fellépni megyek bizonyos területekre, akkor is berakom a biciklit. És akkor vagy egyedül, vagy kettesben, de akkor ott azon a területen. Hiszen úgyis oda megyek, akkor ki is használom, hogy ha már ott vagyok, akkor bejárom azt. Tehát hozzácsatolok egy ilyen kellemes, hasznos típusú megfejtést. De hát az biztos, hogy idén kimarad a nem csak a Dél-Kelet-Ázsia, hanem a melegebb égövi kirándulás az egész biztosan. Bár van egy pár hely, ahol lehetne menni. Igen, lehet menni, mert nekem is volt ismerős, de nem, most egy nem biztos, hogy fel akarjuk azt vállalni. Az esetleges probléma gyártás azért az nem biztos, hogy azért nekem elég gyorsan felmegy az agyvizem, hogyha valami nem klappol. És tehát nem gyártom a problémát magamnak, úgyhogy nem baj, legalább ráfordított összeg mondjuk megmarad, és amikor béke van, és határtalan lehetőség kupac, akkorra ez átdatálódik, addig meg jól kibírja az ember. De egyébként meg azért ne felejtsük el, hogy Európa a hihetetlen látnivalók és kultúra tárháza, úgyhogy maximum megvárjuk a jó időt. Tehát tavasszal már biztos csapatjuk valahol. Ilyenkor szoktunk mi is elmenni. Ja. Most mondjuk mi is úgy voltunk vele, hogy most
Ázsiát hagyjuk egy kicsit, nem mint hogyha még Thaiföld, tehát három helyen voltunk eddig, de gondoltuk, hogy az Amerikát azt megcélozzuk majd kicsit áprilisi időszakban, de hát az úgy néz ki, hogy nem fog összejönni. Itt van egy fotó, ez szintén valamelyik nyaralás, Ázsia, vagy ez... Igen, hát amit az előbb említettem, hogy én azért eléggé halmániákos vagyok, ami nem csak azt jelenti, hogy... Leszigonyozod. Igen, szeretem kifogni, és a többi, hanem előszeretettel vásárolok itthon halat, és saját kezűleg sütöm meg, általában kint a teraszon, grillen. És egyszerűen imádom, és lehet, hogy már hülyét kapnak a népek, mert mindig kiszoktam posztolni. De hát ez hatalmas élmény számomra. Minden olyan dolog érdekli a közönséget, ami nem a zenével kapcsolatos. Hát az biztos. Itt a nagy happiness, ezek a jó kis hangulatos hajók. Hát én képes voltam kimenni egy helyi kikötőbe Sri Lankán még hajnali 4-kor, ugyebár. Azért, hogy megnézhessem, hogy milyen rakománnyal jönnek ki a srácok. Ja, és akkor, aha, igen, ez a akkor ez a következő így kép, van, hogy akkor van. Hát ez leellenőrizted, honnan származnak. Nem biztos, hogy európai színvonalnak megfelelő kulturáltságú és illatfelhőbe burkolózott halpiac, de én nagyon csipet, tehát én belemegyek, én azt szeretem megnézni, hogy egy-egy adott nép valóban hogy él, tehát nekem nem a kirakat kell, engem pont nem érdekel az ötcsillagos szálloda, én inkább bevállalom a bungalót és a spontaneitást, meg esetleg azt, hogy néha az ember úgymond meg is szívja, mert mit tudom én, nem talál szállást egy elvetemült helyen, de ez benne van a pakliba, nem baj, ettől legalább érdekes lesz, és maradandó élmény. Én nagyon köszönöm, hogy eljöttél, Tamás. Szerintem mi hamarosan még úgyis találkozni fogunk, és hát bízom benne, hogy majd akár valami közös nyaralásom, vagy egy közös színpadon, vagy valahol majd még össze tudjunk futni. Üdvözlöm a kis feleségedet, és üdvözlöm a nagy fiadat is. Köszönöm szépen. Nagyon köszönöm. A nézőknek pedig köszönöm, hogy ma is velünk tartottak. Siposef Tamás volt a vendégem. Iratkozzatok fel a csatornára, hogy a legfrissebb videókat is megkaphassátok első kézből. Ha nézitek a videót, akkor lesz még sok-sok adás. Nagyon szépen köszönöm. Gájer Bálint voltam. További nagyon szép napot mindenkinek. A Backstage Portré együttműködő partnerei. Aleph Magyarország, a szakértő informatikai disztribútor. Flexon Work munkaerőkölcsönző Kft. Azonnali megoldás munkáltatóknak és munkavállalóknak. JASZ Logisztikai Centrum Kft. Szállítmányozás, raktározás felsőfokon. Herbária, gyógynövényfeldolgozó és kereskedelmi ZRT. K és 3S Kft. Munkavédelem tetőtől talpig. Veritas Bolkereskedés, 25 év tapasztalatával.